Egy szorongó srác lettem már a bántások miatt. Egy srác, akinek egy rossz szó az életére kihat. A depresszió az uralmat vett át felettem, a penge a kezemben. A boldogságot elfelejtettem. A öngyilkosság gondolata mindig végig kísér. A sok rossz akarodémon már az álmomban kísért. Mennék előre, de egyedül már félek. Gyere velem és mutasd az utat, kérlek. Hogy melyik az az ösvény, ami a boldogságba vezet. Mert nem látok segítő kezet, csak utaló szemet. Úgy érzem, mint ha valami a föld alá temetne. És ha eltűnök örökre, nem lenne, aki keresne. És már nem érdekel többé, hogy mit gondolnak mások. De akik betámadnak, azoknak egy gödröt ások. A hibáim beláttam, aki elfogad így, az velem van. És aki hátba szúrt régen, az biztos elfeledem ma. Depresszió, szorongás, problémák és sötétség. Néha már csak imádkozom egy szoros kötélért. Mert sokszor úgy érzem, jobb lenne fent az égen, a csillagok közt állni és boldogan élnem. Most olyan teli napok, meg boldog élet. Az életemmel helyett minden jónak ellentéte. Mert nem vagyok más, csak egy szorongó lélek, aki legtöbbször csak várja az utolsó lélegzetvétel. De ha velem voltál, nem feledlek el téged. Mert a fejemben őrzöm a régi szép emléket. Az emléket, amikor az életben több volt az öröm. De sötétben már nem látok, csak össze-vissza lövök. És gondolkozom azon, hogy mit hibáztam a múltban. De rájöttem arra, hogy sokan átba szúrtak. És ezért lettem ilyen, többé nem tudok változni. Csak könnyek közt ülve a hátralévő napjaimat számolni. És talán ez az utolsó gondolat, mit írok. Mert most már csak sírok. És lehet, hogy tovább már nem bírom. És lehet, hogy a nevemet olvasod majd a síron. De legalább már nem kell